December 13-a a Luca napja, s ilyenkor sokakban felelevenednek a régi hagyományok. A Szent Lucia nevéhez kapcsolódó néphiedelem Magyarországon elsősorban a boszorkányok leleplezéséhez fűződik, ám a régi időkben az állatok védelmét is szem előtt tartották ezen a napon. Luca nap egyébként egy ilyen hagyományosan boszorkányjáró gonoszok járta nap. A Gergely naptár szerint 1582-től a leghosszabb éjszakának a napja volt. Most ugye december 21 a leghosszabb éjszakának a napja. Ilyenkor kezdték el csinálni a lucaszékét, illetve egyéb más hagyományok, néphagyományok fűződnek ehhez a naphoz, mint például az istálónak, az istáló előterének a mekintése hamuval, illetve az állatoknak a védése avval, hogy fokhagymával kenték be a fejüket, illetve fokhagymát dörzsöltek az istáló ajtóhoz. A középkorban népszerűvé váló hagyományhoz számos babona kötődik. Az egyik legnevezetesebb talán Luca székének elkészítése, mely 9 fajta fából: kökény, boróka, körte, som, jávor, akác, jegenyefenyő, cser és rózsafából készül. Bár néhány forrás 13 féle fát említ a Luca szék elkészítéséhez, ennyi fajtát manapság már nagyon nehéz fellelni. A szék ma is a hagyományhoz hűen régi eszközökkel készül. 13 napon keresztül készül, és minden nap az esti órákban általában ültek oda a kályha mellé, és ott farigcsálták, kinek milyen szerszáma volt, átszekercével, szekercével, bicskával, szíjókéssel, és a legutolsó napra maradt az összeállítás, amikor összeállították. Ennek az a lényeg ennek a lucaszékének, hogy ez nem tartalmazhatott semmiféle fémet, tehát szeget, csavart, ezt hagyományos faékekkel rögzítették össze. A lucaszéket nem őrizhette meg készítője, hiszen a hagyomány szerint karácsonyi éjjelén el kellett égetni, és a boszorkányok elűzésével kapcsolatban több néphiedelem is fent maradt. Sehol nem lehet föllelni ezt a lucaszékét, mert ugye hát a hagyományosan, amikor elmentek az éjféli misére, és ott meglátták a boszorkányt, ugye el kellett hazaszaladniuk, és ugye maguk mögé mákot kellett hinteni, hogy a boszorkány avval legyen elfoglalva, hogy a mákot szedegeti össze, és hazaérvén a kemencébe vagy a kályhába el kellett égetniük ezt a széket, illetve még ehhez tartozik hozzá, hogy amikor hazaértek, akkor gyorsan a kulcslukba fokhagymát kellett tömni, a bal ajtószárfába kést szúrni, és a söprűt keresztbe kellett tenni az ajtó előtt, hogy ne tudja őket követni a gonosz lélek vagy a boszorkány. Luca széket ma már nagyon kevesen készítenek. Dömötör János is első alkalommal látott neki a szék faragásához, melynek készítésekor a hagyományok betartására különös figyelmet szentelt a fafaragó.